Sziasztok srácok, ebben a mai videóban itt vagyunk a Keperó 2 csatornán, és itt van velem Ricsi, Hello! itt van velem Peti, Hello! It's me, Peter! itt van velem Ruli, Sziasztok! és ebben a mai videóban kipróbáljuk a Super Market Together-t. Szóval szerintem Ami kezdjük is, Geperó Market lett. adjuk is kifele. Ja, amúgy tényleg. Place order! Ja, tényleg be kéne zárni a boltot, még nincsenek cuccaink. Ez nem jó. Mindegy, így is jó. Jó, és szerelkezzetek föl, meddig nem jön senki. Lakok be. Na gyertek! Hát ők úgy sem jönnének szerintem be. Én veszek kakaót. Kakaó. Ne jött az első vásárlónk. Na drága, napot, a hölgyem. vízinfláció van. Ja, nincsen még ilyen Szóval légy szíves, Viszontlátásra. ezt is Mennyi csomag van itt? Hölgyem. Töltjük a túlárazott vízünket. Ja, Na. nem túlárazott. Legjobb víz. Jó napot, hölgyem. Szóval ezt drágítjuk. Milyen volt a napja? Klubkártyásadnak hozzáíratom? Nincs? Nem, Oké. Geperó kártya. Jézusom, uram! Sok értékű. $15 értékbe vásárolt. Köszönjük szépen. Ezért kap egy faszt. Viszontlátásra, uram. Jó napot, uram. Fú, te csúnyán néz ki. Jó napot, uram. Fú, te csúnya feje van. Ott van Obama. Fú, de csúnya haja van. Biztonsági őrünk Tessék jól a- végzi a munkáját. Igen, nagyon jól végzi. Ajánlani tudom. Na, én veszek cuccokat, szóval mindegy. Na, Basic Protect. Jó, Miből jó, nincs? jó, már újra kezdheted. Miből nincs? A saltot leveszem, mert... Na, gyere ide! Mi az, hogy nem fizetsz? Hölgyem! Miért tekel maga lány? Rice, water bottle, salt. Na, ha 400 értébe bevásároltok minden ilyen alapcuccokat? Vagy pasta penne, salt. Igen. Ja. Ja, Megvettem. tudom mi a gond. Srácok, gyűlik a pénz. Hogy jönnek? Tudom mi a gond. Jézusom! Mennyi cuccunk van itt? Ricsi, azt látod, hogy Az- kint? Igen, az így leszpanoltak. Én innen látom. Annyit beírtam, amennyit. Oké, jó, na most, mert most leállt az idő, látjátok? Szóval 10:30 Na most. Nem a legrosszabb, Hát jobb, mint a előző. 372-t Ja. töreztünk vissza. Na, Mert az Ronnie nem küldött el mindent, amit... na, itt vagyunk a következő napnál, srácokkal. Folytassuk is a munkát. Itt van Obama. Hello. Hello, elnök úr. Beálltam kasszába, senki nem jön.
Most engem nem hibáztathattok, én végzem a munkámat. Jó, most dobálgattunk ezeket a fosokat. Daily product. Ne, Na, gyere jó már napot. ide! Ez a kettő. Ez a kettő, oké. Jé! Mi? Pap, hát kit érdekel? Kártyás fizetés, igen. Minden Na, kártya. itt vannak az új termékek. Meggondolom, ez a Daily Protect, ez a mai trend. Szóval szépen felüljük a polcokra, hogy Maga mit. kártya vagy készpénz? Készpénz. Ó, Nagy, vedd már fel Minden a nap készpénz. csak termék lesz akkor. Megmondom, mindig lesz egy Na. ilyen trend cucc, amit be kell rakni a boltra. Jó, következő. Kártya vagy készpénz, gyanya. Akkor mi vannak ilyen $100 ilyen... Mi? Ó, mennyi? Mi ezek a fruitjakkör? Bazdmeg. Ezek a joghurtok azért Én- izébe kell rakni. Mi az? Hűtőbe. Az meg... Hűtőbe. Így. Ez... Roli, ez $117. Mit tudnak eszembe? Mennyi? $117. És nem Ezt tudjuk... nem én vettem meg. Én vettem meg, kérik. És nem tudjuk hova berakni. Mehet a raktárba. Hát kellett venni egy vegyek olyan- hűtőt. Vegyek Hát, olyan hűtőt. Vegyél 300 valamennyi. Vegyél, semmi gond. Ő egy duplásat, vagy egy simát? Vagy akkor vegyétek Igen. el az árát, és akkor visszakapjuk majd az értékét. 300. Duplásat vegyek, Gergő? Nem, Ne nem, duplásod. elég egyből mellé. Egyből mellé. Oda be, ahol álltam, ide be. Jaj. Szóval kell venni. Így egyszer feljön Így a van. nap, egyszer pedig le. Én üzemelem a szervert. Látod, ez lesz magával is, hogyha nem fizet. Most És kevés kidobom Legyen foglalkozás. drága, a melyik segít a fejembe. nevetted. Lassan zárunk viszont. Jössz be! Ah! Roli, valaki! Valaki le kéne ütni a izé. Gyere ide, Riva! Oda most kell Izé csak már, izé mi pont olyan elhagyta a számot, hogy ne lőpnak, és akkor is így... Ricsi, speed, és a speed. Hát, Igen. Hát Istenem. hát, Beütögessük. dajú mozdulat. A Rich az a Big Muscle. Igen, a Big Muscle. Igen, Nem de látsz. én eddig is az voltam. Nem látszódik rajta, de ő a Big Muscle. Az, amikor nincs, akkor a Gászok, karja. veszek le róla a kártyájáról $7.51-et. Nem mert bírja. $7.50. Nem bírod rá venni. Jézusom. Jézusom, maga úgy néz Ennek ki, a mint a túl OP nagymamám. lenne a játék, ez a baj. Nem. Na nem, nem csak annyi a csóró, hogy Figyeljen. nincs annyi a kártyáján, azért nem Jó tudunk napot, annyi. uram! Zárjuk a Na, pénztárt, zárjuk a pénztárt. Jó napot, hogy neki van Geperi Zárjuk. Market kártyája? Zárjuk. Nincs ott, akkor akciót nem Viszontlátásra. kap. Be van zárva a pénztárt. Azok kell menni Jó viszontlátásra. zárva napot, a pénztár. hölgyem. Na, ez volt az utolsó napunk. Na, mennyit Ez- loptak? Ennyi volt a mai videó. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok le egy lájkot. Itt volt velem Peti, Hello. Roli, Sziasztok. Ricsi, Big Muscle! és ennyi is, és én is itt voltam. Sziasztok!